Első levegővételem Dombováron volt a szülőotthonban. Tehát amikor édesanyám, mi kikerültünk Ikre, ikertestvéremmel, ugye Havasi Jánossal, ikerszülés volt, ami ott derült ki. Tehát valami indoka volt, hogy az orvos beutalt minket, édesanyámat a szülőotthonba, valami rendellenes szülésre gyanakodott, és valóban, tehát én megszülettem, és 10 perc múlva rájöttek, hogy itt még van valaki. És akkor gyorsan hát, a folyamat folytatódott, és megszületett ikertestvérem, és egy petélyű ikreként születtünk. Tehát a dombovári első levegőt a Kakasdombon, ott a szülőotthonban volt Marosi doktor úrnál, aki, tehát, és úgy tudom, az most valami szociális intézmény most ott, ahol a régi szülő otthonban, tehát innen tartatom magam első levegővételemmel Dombovárinak. De a életvitel szerint Kaposszegcsőn éltünk, mert édesapám ott volt evangélikus lelkész. Abban az időben is, hát egészen 83-ig haláláig. Úgyhogy utána pedig az általános iskola alatt már zeneiskolába, Dombovára jártunk. Kaposszegcsőn jártam általános iskolába, de a zeneiskolár Lovik tanár úr által vezetett munkaközösségi zeneiskolába, és Ivanics Antalné, ugye a híres Ivanics család, hát az Ivanics Antal felesége volt, a Aliz néni, ő volt a zongora tanárom. És utána az általános iskola után törvényszerű volt, hogy a Dombovári gimnázium, akkor úgy hívták, hogy Gőgös Ignác gimnázium, ma I. és Gyula gimnázium, és oda felvételiztünk vagy ki az olasz-francia tagozatra, és hát nagy örömünkre, hát abban az időben nem volt teljesen törvényszerű, hogy pap gyerekként ugye középiskolába ilyen módon ugye bekerültünk, de Kovácsi Tibor osztályfőnök úr és olasz tanárom vezetésével hát fantasztikus évek következtek, nagyon jól megtanultam olaszul, ami érettségiztem is belőle, ebből örökké állás vagyok, hiszen a munkám során gyakorlatilag mai napig többek között ebből élek, hogy okirat szerkesztési szinten ügyfélköröm olasz cégekből is áll. Úgyhogy a gimnáziumi évek volt az egyik legintenzívebb és a legfogékonyabb időszaka életemnek. Testnevelő tanárunk, a Kovács László, Lacika, Ternai Katalin volt a testnevelő tanár, atlétizáltunk, tehát megyei versenyekre jártunk, elég szép kis érem kollekciót is összegyűjtöttünk, amellett énekkarba jártunk a gimnáziumra, és volt egy zenekarunk, úgy hívták, hogy Keep Smiling Band. Akkor hát ugye eléggé voltak, hát nem botrányokig nem fajul, de hát az akkori rockzene, a Rolling Stones és egyéb műfaj a 60-as évek végén azért még nem volt annyira gimnáziumi szinten hát elfogadott. De én billentyűs, tehát volt egy kezdetleges szintetizátorszerűség, volt egy ilyen orgonaszerűségen játszottam. Hát itt hasznosult a Ivanics Aliz néni zongora tanítása. A 60-as évek végén már olyan jelzés jött, hogy a korábban papgyerekek számára tiltott tanári és jogi pálya is esetleg nyitva állhat, és megpróbálkoztunk vele, és mind a kettőnket fölvettek a Pécsi Egyetemre. A felvételiztető professzor, a Benedek rettegett római jog professzora volt, aki egy véletlen folytán, egy kérdés kapcsán megtudta, hogy én beszélek olaszul, és átváltottunk olasz nyelvre, és így a felvételi vizsga ezután olasz nyelven folytatódott, és hát ott az olasz irodalom kultúrán rögtön átszánkáztunk, és hát akkor a minden zavaró tényező, kis párt megbízott, mindenki ki volt rekesztve, és akkor éreztem, és az eredménye meg is lett, hogy felvettek. Egyetem után következett Győr, ugyanis feleségemmel, hát és mai napig 50 éves házasok vagyunk,
az egyetem alatt évfolyamtársak voltunk, összeismerkedtünk, szerelem, és össze is házasodtunk, és utána egyetem elvégzése után 76-ban ő kapuvári, tehát Győr megyei, és itt látszott jobb állás lehetőség. Ugye a Pécsen egyetemi központ, ugye minden jogi hely, jó hely már ugye foglalt volt, és Győr megye egy kicsit fehér terület volt, én értem lefedettség szempontjából, és én akkor rám a Magyar Vagon és Gépgyárhoz kerültem, a jogi osztályra, ő pedig a bíróságra került fogalmazóként, és ott csinált végül is hát bírói karriert, én pedig maradtam gyakorlatilag elkezdetben a jogtanácsosi pályán, aztán utána 84 és 89 között a akkori Kereskedelmi és Iparkamara Észak-Dunántúli titkára voltam, és hát a vállalatok gazdasági életét segítettük, szerveztük ezen a területen. Aztán jött a rendszerváltás kapcsán a új gazdasági szabály, társasági törvény, egyebek, és ott megmondtam, hogy hát jogászként, de mint kamarai titkárként én felvilágosítást adok külföldieknek, belföldieknek, hogy kell egy KFT-t csinálni, vagy BT-t, és utána ajánlanom kellett egy ügyvédet, aki azt megcsinálja, mert én nem voltam jogosított, mint kamarai titkár. És mondtam, hát ezt miért nem tudom én akkor tovább csinálni, és visszamentem a pályára, és jogtanácsosként, és 91-től pedig hát a mai napig ügyvédként dolgozom, és gyakorlatilag ugyanezen a területen, főleg gazdasági jogászként dolgozom. A Magyar Ügyvédi Kamara elnöke az én felfogásom szerint szolgálatot végez. Tehát, mint minden kamarai vezető, akár a 20 területi kamarával, akár az országos szinten, gyakorlatilag gyakorló ügyvéd, tehát és nem alkalmazotti állás, tehát nem hivatalnoki állás, és én ezt próbálom minden szempontból, ezt a heterogén ügyvédi réteget, 14 ezeren vagyunk, plusz 3000 jogtanácsos, kamarai jogtanácsos is tagja már a kamarának, el lehet képzelni, hogy itt azért egzisztenciálisan adott esetben politikai nézetek tekintetében micsoda különbözőségek vannak, és itt egyfajta érdekképviselet, tehát a mindenkori kormányzat, igazságügyi irányítás, igazságügyi szervezetekkel való kapcsolattartás, irányítás, abban való közreműködés és az ügyvédi érdekek képviselete, és amellett pedig, mint egy önkormányzati, autonóm szervezet, ugyanek vannak szabályozás, tehát regulációs feladatunk is. Tehát a hagyományosan most már 150 éves lesz jövőre a ügyvédi kamarai rendszer, tehát ez az önkormányzatiság megmaradt, tehát az állam nem szól bele, csak törvény szintjén határozza meg az ügyvédeknek a jogait, felelősségét, viszont ezen belül a belső szabályzatokat, fegyelmi, etikai, oktatási, igazgatási kérdésekben a kamarai testületek hozzák meg a döntéseket, és ennek a végrehajtását, a stratégia kialakítását, az elnökség is, és hát jelentős mértékben a mindenkori Magyar Ügyvédi Kamarai elnök látja el. Én úgy éreztem, hogy ez a két ciklus, amit elég intenzíven töltöttem a Magyar Ügyvédi Kamarában, a győri elnökség mellett, a polgári terület és a polgári jogalkotásba vettem részt, én úgy éreztem, hogy itt még vannak tartalékaim. Nem azt mondom, hogy vízióim, mert ugye azt szokták mondani, akinek víziói vannak, az menjen orvoshoz. De én úgy éreztem, hogyha ezt a megtisztelő választást, ezt a felkést elfogadtam, azt mondtam, hogy ebben a ciklusban én ezt most szeretném úgy kitölteni és úgy befejezni a pályámat, hogy mindaz, ami az életpályám során így leülepedett és úgy megszerzett tapasztalat, most ezt egy kicsit átadni úgy, hogy erre módon van ezt a folyamatot befolyásolni, egy kicsit irányítani, egy kicsit moderálni.
A mesterséges intelligenciát most is és évek óta nagyon jól használjuk, hiszen egy tornatermi mennyiségű könyvtár sem lenne elég ahhoz, hogy azt a tudást tudjuk alkalmazni, levenni azt a könyvet, ami nekem adott esetben szükségem van. Ma ez egy kattintással, egy kereső funkcióval ma megtalálom. Gyakorlatilag a világ egész jogirodalma, ha nem magyarul, de idegen nyelven rendelkezésre áll. Tehát ezeknek ez az mérhetetlen adatbázis, ami ilyen kereső, vissza lehet keresni bírósági gyakorlatra. Tehát adott esetben, hogy egy megyébe egy bíró olyan ügyben általában hogy gondolkod, milyen ítéleteket szokott hozni. Tehát az ügyvédek nagyon sokan, aki ezt tudja használni, ezt fel tudja használni, ezt eszközként. Na most az, hogy a mesterséges intelligencia ma már ugye imitálni tudja az emberi hangot, vagy az emberi arcot, tehát az veszélyeket is rejt magába, ugyanis ma van ez az úgynevezett, és nem akarok a részletekbe menni, de ez a távelőttemezés, távelejegyzés, amikor külföldről is valaki jognyilatkozatot tud tenni. Na most ebben az esetben viszont nagyon haladni kell a technikával, hogy kiszűrjük azt, hogy adott esetben nem egy avatár figura ül ott a másik oldalon, és ő nyilatkozik. Tehát és ez, ennek valóban vannak vadhajtásai, vagy visszaélési lehetőségek is. Ez most ez, hogy ráadásul ez a csodálatos megtiszteltetés, hogy díszpolgár, szeretném ezt azon kívül, hogy hálásan megköszönöm a polgármester úrnak, a képviselőtestületnek és mindenkinek. Valamilyen módját megtalálom, hogy ezt a vonzalmat feléleszem, és adott esetben nem tudom, hogyan tudom pótolni a pótolhatatlan, de hogy még a hátralévő időmben és hát az együttműködésünkben valamilyen formában ezt kamatoztatni.